Sziasztok barátaim! A nyusziknál az ellés úgy történik, hogy egy héttel a fiazzás előtt az anyanyúl kezdi hordani a fészket, a szalmát a szájába, a szénát, amit talál a pajtába, és a fialtatóba hordja, vagy a pajta egyik sarkába. A legjobb, hogyha a pajta egyik sarkába készítünk neki fialtatóládát, hogy ott csinálja meg a fészkét, és akkor majd a fiazzás előtti órákban, azon a napon elkezdi tépni magát, és szőrével is meg elkészíti a fészket a kis nyulaknak. Sokan azt mondják, hogy nem szabad asszisztálni, amikor fiazik a nyúl. Ez részben igaz is, de azok a nyulak, amelyikek úgy vannak tartva, hogy szelídek és ott velük foglalkozva, simogatva voltak, meg ismerik a gazdának a szagját, akkor azokkal nincsen baj, akkor sem, hogyha nézzük, amikor fiazzik, vagy pedig a fiazzás után hozzányúlunk a kis nyulakhoz, akkor sem fogja bántani őket. Na, ez a fiazzás a 31. napon szokott bekövetkezni a párzás után, és a nyuszi, amikor elkezdi tépni magát, rá egy órára, 2-re beindul a fiazzás, a szülés. És utána, amiután végzett, utána ajánlott, hogy megvizsgálni a fészket, hogy nincs-e véletlenül vagy egy elpusztult nyúlfiú, és megbetegítheti a többit, hogyha nincsen, nem dobjuk ki onnan. Ezért akik félnek hozzányúlni a kis nyulakhoz, mert nincs tapasztalatuk, legjobb az, hogyha az anyanyulat kivegyük a pajtából egy ládába, valamiben, amíg vizsgáljuk a fészket, megvizsgáljuk jól a kezeink a legjobb olyankor, hogyha meg vannak mosva, tiszta vízzel megmosjuk a kezünket, ne legyen más szag rajtuk, és utána megvizsgáljuk a fészket. Ha minden rendben van, akkor utána visszatehessük az anyanyulat. Kapunk elhullott nyúlfiút, azt pedig eltávolítsuk, eldobjuk. Sok szerencsét kívánok nektek! Sziasztok!